Holnap a Magyar Sportházában rendezik az első sportetika konferenciát, amelyen Egervári Sándor, Mocsai Lajos és Szekeres Pál is előadást tart majd. Ma reggeli első vendégem a rendezvény ötletgazdája, Tölgyesi Lívia etika pedagógus. Jó reggelt kívánok, szervusz, köszönöm szépen, hogy eljöttél hozzánk. Jó reggelt. Hát ez több mint időszerű, azt gondolom, egy ilyen konferencia, és biztos vagyok benne, hogy te már munkálkodsz egy ideje azon, hogy legyen ilyen. Viszont hogyha csak az előadói névsorból ezt a három nevet evelem ki, akiket ugye a bevezetőben említettem, akkor ez azt jelenti, hogy talán valóban megfelelő fórumokon, megfelelően komolyan veszik ennek a témának a fontosságát? Ez nagyon érdekes. Én körülbelül másfél éve találkoztam Egervári Sándorral Pomázon egy rendezvényen, és ott kezdtünk el beszélgetni erről, és ő hozta szóba, hogy nagyon nagy szükség lenne, hogy az edzőképzésbe bevezetnénk a sportetikát. És akkor fogant meg bennem a gondolat, hogy ha már ilyen régóta foglalkozom a sporttal és az etikával is, akkor miért ne kapcsolhatnám össze a kettőt? És így alakult ki bennem az, hogy elkezdtem küzdeni érte, hogy az edzőképzésbe és az akadémiai képzésbe bekerüljön a sportetikai oktatás. Na most hát ez nagyon szép és jó, rengeteg ember támogat engem elméletileg, és hát ez akadozik a gyakorlatban? A gyakorlatban sajnos a mosolyig jutunk el, uh-huh. De most jutottunk el, és most, hogy elkezdtük ezt a konferenciát a Borbély Erzsébettel szervezni, most mindenki fellelkesedett, mindenki megélénkült, és nagyon-nagyon sok támogatóra leltünk. Úgyhogy meghirdettük a konferenciát, hogy nagyon sokan a MOB mellénk állt, a edzőtársasága. Hát én azt gondolom, hogy az idők szava az ilyen szempontból mindenképpen az ügy mellett szól. Ugye az ember sajnos bármere fordítja a fejét, akkor azért olyan dolgokat találkozik az élsport világában, és nyilván nem csak az élsport világában, de úgy gondolom, hogy ott csúcsosodnak ki ezek a problémák, amelyek hát, hogy finoman fogalmazzak, nem kéne, hogy együtt járjanak az élsport szellemiségével. Pláne nem az egykori kubertani szellemiséggel, ugye hol vagyunk már attól, de ne legyünk naívak, tudjuk, hogy a 21. században élünk, és nagyon sokféle fajta dolog motiválja ezt a fajta műfajt, ami most már a világ szórakoztatóiparának jelentős része, hogy másra ne utaljak ugye a pénz, ami azt gondolom egy jelentős dolog. De ahhoz nyilván, és ezt belekukkantottam a szakdolgozatodba, hogy mondjuk egy sportolni kezdő gyerekből, és akkor maradjunk a labdarúgásnál, hogy te magad is írod, egy focizó gyerekből, mikor lesz futballista, és hogy ebben az átmenetben, a fizikai képzésen, a technika elsajátításán túl mi mindenen kellene még keresztül mennie fejlődésben ennek a szervezetnek, ennek a szellemnek, gondolom, hogy részben akkor itt lenne a te feladatod, ugye? Illetve az a fajta program, amit gondolom szeretnél az akadémiákra beiktatni. Nagyon érdekes, én azt szoktam mondani, hogy attól kezdve, hogy valaki felölti valamelyik egyesület mezét, beteszi a lábát a fűre, a parkettára, bárhova, ahol elkezd sportolni, én azt mondom, attól kezdve példaképpé válik. Na most példaképként élni nagyon nehéz. Ezek a kicsi munkik, akik megérkeznek, hogy ők majd nagy sportolók lesznek valamikor, ők is először megszeppennek, aztán honnan hallják először, hogy hogyan kellene viselkednie, hogyan kell sportolóvá válni az edzőtől, uh-huh. Az egyesülettől, milyen mottójuk van, milyen szellemiségben nevelik a gyerekeket. Nagyon-nagyon fontos, hogy az edzők is komolyan vegyék a gyerekeket, és ne felejtsék el felnőtt korukban sem, hogy ők is voltak gyerekek. Én mindig azt szoktam magamban is gyakorolni, és ezt szoktam figyelni másokban is, ezt javaslom. Gondoljanak arra, hogy annak idején ők milyen problémákkal küzdöttek, ők milyen örömökben teltek meg, és hogyan váltak valóban sportolóvá. Tehát az első és legfontosabb az, hogy az edző milyen példaképe a gyereknek, hogyan neveli azt a gyereket, és milyen erkölcsi normák szerint él, és viselkedik. És itt gondolom a minta alapú létezés az egyik legfontosabb, ugye? Tehát nem csak a beszélünk róla, hanem úgy is élünk, elv. A minta alapú, a minta mellett viszont az is, hogy mit mond. Tehát hogyan viselkedik, és hogyan beszél a gyereke, és mit mond a gyereknek, mert amikor ez sajnos pont az én fiammal történt meg, mikor azt üvöltözte negyedikes gyerekeknek az edző kívülről, hogy rúgd fel, és addig, amíg felrúgták, és eltönt a kulcsontja. Ja, na most
ilyenre azok felelőssége van, a felelős döntése van, és felelőssége annak az edzőnek a pálya széléről, az edzéseken abszolút. Mindenhol. Igen, abszolút értem, amit mondasz, és egyet is értek vele. Ugyanakkor azért a világsportja, és mondjuk a csapatsportoknál maradunk, egy picit arra tart, ugye, és afelé, hogy tulajdonképpen az edzői program része ugye a taktikai felkészítés, és abban nagyon sok esetben ma már látjuk, hogy ezekre a taktikai faltokra is komoly módon épít mondjuk egy edzői elképzelés, amikor egy ellenfel, tehát konkrétan ugye arra gondolok, amikor akár gondoljunk a kézilabdára, gondoljunk a vízilabda közegére, és a többi, kifejezetten arra játszik egy csapat bizonyos helyzetekben, kihasználva hogy az ellenfél gyengeségét, hogy hogyan tud hibát kicsikarni, tehát hibát, a másik csapat hibáját ösztönözni, és hát nyilvánvalóan ez azért úgy billeg, ugye, a tisztességes sportolás és az eredményesség között. Tehát ez egy nagyon nehéz kérdés, egy nagyon nehéz terület valahol. Ez érdekes, mert csapatsportokban egész máshogyan viselkednek a gyerekek és a felnőttek is, mint egy egyéni sportban. Uh-huh. Csapatsportban, amiről beszélsz, hogy technikai faltok, meg én ezt úgy szoktam mondani, hogy a csibészség, ha másnak nem okozunk kárt, nem sérítjük le, az belefér, hiszen beszéljünk arról, hogy van a magyar virtus. Ugye azért teljesen ne tagadjuk meg önmagunkat, de akkor is az igazságosság szintjén kell viselkedni. A bátorságot az okossággal társítva kell hasznosítani. Tehát mit szokott mondani, Arisztotelész szoktam idézni, azt mondja, hogy nem jó a katona, ha gyáva, nem jó, hogyha vakmerő, akkor jó, ha bátor. Uh-huh. Na most ezt kell a pályán is érvényesíteni. A mértékletesség elvét kell érteni, és ez az a négy erény, amihez kapcsolódik az összes többi, ebből indul ki. De szorgalom, becsületesség, összpontosítás nélkül nincsen a pályán jó munka, de ami a legfontosabb, és ami nagyon sok emberből, gyerekből hiányzik, az önmaga iránti tisztelet. Tehát én saját magamat nem becsülöm, saját magamat nem tisztelem, azzal, hogy figyelek a magam erkölcsiségére, figyelek a magam igényeire, akkor hiába próbálunk valamit is elérni náluk, akkor ha megalázkodóak lesznek, vagy túlságosan agresszívak lesznek, tehát az arányok. Az kell mindig megtalálni. Igen, hát ez azt gondolom, az élet minden területen egy rendkívül fontos útmutatás, hogy az ember ugye az arányokat megtalálja. Még egy picit azért beszéljünk arról a részéről, egy fiatalnak felnőtté válásával együtt járó nehézségekről, és mondjuk a gyors sikerekről. Tehát amikor arról beszélünk, hogy egy fiatal, tehetséges sportoló, és maradjunk továbbra is a labdarúgásnál, tulajdonképpen még fizikailag is a felnőttkor határán mondjuk megcsapja őt a sikerszele, esetleg szerződtetik egy külföldi klubhoz, kirántják abból a közegből, amiből eddig ugye táplálkozott, ahol élt, adott esetben szülők, társak, tehát ahol megtanulta mondjuk az ő hierarchiájában elfoglalt szerepét, és egy kicsit elkezdik a tenyerükön hordozni külföldön. Tehát itt nem csak arról van szó, hogy valaki mennyire alkalmas fizikailag, képességekben a sportra, tehát hogy a személyisége vajon elbírja ezt. Ha van hozzá kapaszkodó, amit mondjuk például egy ilyen etikai képzés során megtartott, vajon könnyebb lesz mondjuk megőrizni, idézőjelben a józan eszét, és nem elszállni, ami azért egy létező jelenség? Hát ezért gondolom én, hogy nagyon fontos, amit most bevezetnek a iskolákba, hogy első osztálytól kezdve lesz erkölcsi nevelés, ebben én részt is vettem a kidolgozásában a minisztériumban, és már első osztálytól kezdve kicsi gyerekeknek elkezdik beszélgetéseken, játékokon keresztül, ugyanígy az edzéseken is, az ovi fociban is, a ovis vízilabdán, mit tudom, mindenhol a játékosságon alapul az egész. Ezért nagyon fontos, a felelős döntésre kell őket megtanítani. Igenis, már neki is vannak döntései, mert az ember naponta nem tudom hány százszor dönt, és mindig el kell döntenie, hogy a jó vagy a rossz irányba megyek. A jónak még hány árnyalata van, amit hogyha választok, akkor még nem csúszok ki abból a határmesdjéből, amiben még nem csinálok rosszat. Na de a jó mellett mindig ott van a kísértés is, a rossz, a könnyebb út elérése. Na most, ha valaki kimegy külföldre, akkor azzal fokozottan kellene foglalkozni, mert először is elviszi a hazánk hírét, akkor már azt mondja, hogy ez egy magyar. Akármit csinál, ha jót, ha rosszat, ez egy magyar. Elviszi a klubja hírét, akármit csinál, akkor már azt mondják, na az a ilyen-olyan. Honnan jött? Elviszi a saját családja hírét, és elviszi a saját maga egyéniségét,
ami a múltját, az álmait, a reményeit, az elképzeléseit, és hogyha nem tudja kontroll alatt tartani a saját elképzeléseit, a saját szellemiségét, akkor bizony nagyon komoly problémái még lesznek. Muszáj beszélnünk a dolog egyik sarokpontjáról. Ugye az ember körbenéz a világban, és azt látja most például, hogy a Franciaországban zajlik a világ legjobb kézilabdásait is érintő bundabotrány, és azt kell mondanom, hogy ez sajnos szintén egy létező jelenség, ugye a magyar labdarúgás sem mentes ezektől a viharoktól, és még akármerre néz az ember, talál ilyesmit. Szerinted mondjuk létezik-e az, hogy ez a fajta generáció, aki mondjuk egy ilyen etikai plusszal, egy ilyenfajta képzéssel nő fel, talán kevésbé lesz hajlamos egy ilyenfajta hatásra, vagy ez egyszerűen az élet diktálja és a piaci körülmények, amit hát nyilvánvalóan nagyon nehéz befolyásolni? Hát ez mindenféleképpen egyéniség függő és környezet függő. Tehát nagyon fontos, hogy mivel indul el otthonról a gyerek, mit kap az egyesületben, és önmagában milyen erők dolgoznak. Na most, ha sikertelen lesz a pályán, sikertelen esetleg az életben, vagy nem úgy alakulnak a dolgai, ahogy szeretné, akkor azt gondolja, hogy hú, hát majd na, én akkor úgy is megmutatom nektek, és esetleg a könnyebb utat, vagy a hamis utat választja. Uh-huh. Igen, ám csak ekkor szoktam én azt mondani, hogy két dolog van az életben, a sport életben, amiben önmagukat csalják meg, de megalázó szinten a sportolók, amikor drogoznak, vagyis nem drogoznak, hanem ilyen szerekhez, teljesítményfokozókhoz fordulnak, vagy pedig a bundabotrányba keverednek. Teljesítményfokozó szernél azt szoktam mondani, hogy nem akarok mondani neveket, akikre én azt gondolom, hogy nem becsületesen nyerték azt az olimpiai aranyat, vagy bármit, hogy egyedül csináltad? Hol? Hol tudtad volna ezt? Kit csapsz beleg először? Saját magadat, öregem? Hát képtelen lettél volna erre az eredményre, akkor miről beszélünk? Uh-huh. És becsapod a szurkolóidat, becsapod a családodat, becsapod magadat, és utána majd ki lesz melletted, amikor nyomorékan ott totyogsz, mert éppen jönnek ki belőled a szerek hatásai. A bundabotránynál pedig én azt mondom, hogy az a legaljasabb dolog valamilyen szinten, mert ott meggyalázza azt a nemzetet, aki által ő edző lehetett, vezetővé válhatott, a gyerekeknek a lehető legrosszabb példát mutatja, tehát tönkre teszi azt a rengeteg munkát, amit becsületes edzők, szakemberek elértek. Mennyi ember örömét? Mennyi ember örömét? A szurkolókét, akik kimennek a pályára, és mivel ők ezt most nem tudnak bejutni a 11 közé, együtt élnek azokkal a fiúkkal, a vízilabdán, hát az olimpia lázában. Hát nem tudtam kimozdulni a székből, mert most ezt nézem, azt nézem, és ott izgultam, és ott libabőröztem, és ott szurkoltam. Mert nem én voltam ott, de igenis jó volt magyarnak lenni, jó volt, hogy a mi sportolónk nyert. Tehát a bunda az egy nagyon-nagyon-nagyon ronda dolog. Ezzel maximálisan egyetértünk, és hát csak azt lehet kívánni valóban, hogy akár ezzel a programmal, akár az, hogy beépül az akadémiák oktatásába, egy picit más útmutatást, másfajta kapaszkodót is kapjanak ezek az egyébként nyilván nagyon tehetséges gyerekek, mert én azt gondolom, hogy enélkül azért úgy nagyon-nagyon nehéz a jövő. Holnap lesz tehát a konferencia, vagy hallhattuk nagyon-nagyon komoly előadói körrel. Igen. Na most azt szeretném kihangsúlyozni, hogy felkaroltuk, mivel sportetika, felkaroltuk a mozgáskorlátozottak ügyét és az épek ügyét. Tehát nem teszünk különbséget, ez a logónkban is látszik. Holnap kezdődik a konferencia, és én ettől azt várom, hogy valami megmozduljon Magyarországon. Olyan sok neves szakember vállalta el örömmel, volt, aki önként jelentkezett, és azt mondta, hadd jöjjek, hadd beszéljek én is. Hát, ha valami megmozdul. Igazán nem azt jelent... Beszéljünk akkor azt követően is, ha ezen a konferencián túl vagytok, és én azt gondolom, hogy nyilván lesznek leszűrhető tanulságok, amivel majd érdemes lesz tovább lépni. Köszönöm szépen, és sok sikert akkor a holnapi naphoz. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem.